veszem. És ott mindenkit a filmklubban. Egy régi kedvenc filmem, Babett lakomája, nem tudom, hogy hány évtizede láttam először, és nem tudom, hogy hányszor láttam, de valahogy amikor kerestük, hogy mi igazán egy ilyen jó húsvéti film, nekem ez ugrik be. Én egy első ilyen kis körkérdést szeretnék, hogy mi nektek a hangulata ennek a filmnek? Hogyan írnátok le? Mi ugrik be, milyen kép? Péter? Nagyon érdekes volt ez a film számomra, mert miután ajánlottad, és hogy a filmklubnak is legyen a témája, az elejétől kezdve vártam, hogy akkor most jön valami. És szinte egészen a végéig kellett erre várni. Tehát egy viszonylag lineáris történetvezetés, egy cselekmény, semmi nem zökkent ki minket, egy kis dán falucska életébe nyerünk bepillantást, ott játszódik az egész szinte a házak között, a házakban, a protestáns paplakban, a hívek gyülekezetében. És hát tulajdonképpen a végén jön a fordulat, amikor helyére kerül minden, és meglátjuk, hogy tulajdonképpen mi volt az értelme ennek az egésznek, mi volt a szimbólum. Akkor számodra unalmas volt? Nagyon érdekes. Látszott talán egy picit, hogy nem mai film, talán 1970-es évek végén készült, vagy 80-as. 87-es, igen. 80-as évek, igen, bocsánat. Látszik, kicsit régies, egyszerű eszközökkel dolgozik. Talán a mai filmekhez képest egy kicsit lassabb az egész. Uh-huh. De hogy egy különleges hangulata van, az biztos. Aha. Botont, mint aki a mai hollywoodi filmeken nőttél föl. Szörnyen unalmas volt csak, vagy még ehetően unalmas? Nem mondanám, hogy szörnyen unalmas volt. Szerintem volt benne sok érdekes téma, de szóval nem volt annyira unalmas. Így nyilván a mai filmekhez képest azért főleg egy fiatal szempontból eléggé lassú volt a film, meg egyszerű, de ahhoz képest a film jelentése az ugyanúgy át tudott jönni, szóval. Uh-huh. Hát még ez sem volt igazán lelkes, Szabolcs. Nekem nagyon tetszett, akkor lelkesítésként mondom, nem először láttam. Tudok csatlakozni az előttem szólókhoz, Péterhez is. Amikor kérdezted, hogy milyen a film hangulat, akkor bajban voltam, mert most így megnéztem, így a magány lenne az első szó, ami eszembe jut, viszont a filmet nézve inkább vicces volt, tehát úgy volt fölépítve, ahogy Péter is mondta, tehát lineáris, elkezdték mesélni a történetet, és sok vicces rész volt, meg sok kérdőjel, úgy nem nagyon értettük, hogy mi történik éppen, és aztán összeállt a kép. Aztán amikor már összeállt, akkor már egészen más alaphangulatot adott a filmnek így utólag. Uh-huh. Bocsánat, hogy belevágok, de én sem nagyon, most nem válaszoltam meg ezt a kérdést, de én is azt mondanám, hogy számomra valahogy az elején volt ez a lassúság érzet, de aztán a végén már ugye, hogy összeállt, inkább az, aki jött össze bennem, hogy a megújulás inkább valahogy valami olyasmi. Uh-huh. De, yeah. Ilona? Mi volt neked az érzésed filmmel kapcsolatban? A visszafogottság hangulata rám is egy kicsit rám ragadt, tehát próbáltam bele lépni a szereplők bőrébe, ha ezt lehet így mondani, ahogy a filmet néztem, ahogy a cselekmény vonala kibontakozott. És először ugye a hangulatisághoz visszatérve nekem a kórhű
hangulat volt az, ami megkapott, tehát talán nevezhetnénk mai szemmel ezt egy alacsony költségvetésű low budget filmnek, viszont itt ez a puritán, ez az egyszerűség, ez a tényleg a földi javaktól távoli világnak a képe jól kibontakozott az ábrázolásban, a filmtechnikában. Tehát számomra a 19. század végének a hangulatát, ennek a dán kis vidéki falunak a hangulatát jól visszaadta a film. És mondom, a visszafogottság az, ami végig jelen volt. Aztán persze láttam az egyén és a közösség kapcsolatát, és számomra ez volt az egyik fő motívum, az egyén és a közösség. Egy haldokló közösségbe élet jön, de hogyan? Uh-huh. És azt hiszem, erről szól a film. Uh-huh. Anna Mária, szeretnél valamit? Engem nagyon megfogott az első pillanattól kezdve, hogy a színészek milyen fantasztikusan jól adták vissza a különböző karaktereket. Uh-huh. De minden szereplőnek a saját karaktere jellemző volt az egész sztorira. Uh-huh. János? Hát, hogyha a hangulatáról kell szólni, és csak egy szót lehet mondani, akkor azt mondanám, hogy derűs ez a film. De azért ennél összetettebb persze, mert mindaz, amit elmondtatok előttem, az mind igaz. Tehát van benne szomorúság, van benne visszafogottság, még egy kis depresszió is van benne, de alapvetően derűs a film, főleg, hogyha hát a végkifejletet nézzük. Egy optimista hangulatú filmről van szó végeredményben. Azzal egy picit viszont vitatkoznék, hogy itt egyszerű vonalvezetés lenne, bár lehet, hogy úgy érezzük, azért az első jelenet az ugye időben később játszódik, mint aztán utána később, amikor visszamegyünk az időben. Tehát van időbeli ugrás a filmben, nem olyan egyszerű a vonalvezetése. A legtöbb mai filmhez képest persze nyilván lassabb, és hát nincs annyi időbeli mozgás sem benne. Most nem úgy értem, hogy lassú a cselekmény, hanem hogy nem, hát hogy a mai filmekben sokszor van az, hogy visszamegyünk a múltba, akkor megint a jövőbe, akkor, tehát ezek az idősíkok sokszor váltják egymást, itt nem olyan sokszor, de azért mégis. Az egy érdekes dolog, hogy sokan úgy éreztétek, mint hogyha lineáris lenne, nem teljesen lineáris a vonalvezetése. Nekem is a derű. Nekem, jó, bocsánat, amíg azt szabad mondani, hogy nekem tetszett a film, és én is másodszorra hát nem sokatszor, de másodszorra néztem meg. Azt hiszem, ezt úgy érdemes nézni, ezt a filmet, vagy az ilyenfajta filmet, hogy az ember kicsit úgy elereszti magát, és hát igen, sokszor van az, hogy elvárásaink vannak egy filmmel szemben, vagy a filmmel, mint műfajjal szemben. Valóban ez egy kicsit, hát az érződik rajta, hogy ez egy művészfilm, másfajta film, mint mondjuk a legtöbb film, amit a, nem tudom, a Netflixen vagy a televízióban az ember láthat. Nekem is a derűs, ami megvan, rengeteg vicces, nagyon emberi valahogy, ember közeli, nagyon, nagyon szépen mutat be emberi sorsokat és a közösségnek a sorsát, de ha egy szót keresek, akkor nekem egy emberi derű, és az, hogy az élet az tud élni, és hogy van megújulás benne, tehát egy optimista fia. A történetet részben itt akkor itt így itt Péter elkezdte mondani, 19. század vége, Dánia, egy kis protestáns közösségecskének az előregedett tagjai közé bekerül a nagy Párizsból egy onnan a francia kömön alatt elmenekülő hölgy, aki itten a két magára maradt hölgynek, a közösség két vezetőjének a szolgálatába áll. És a lakoma, amiről szól, Babette lakomáiról szól a film, az a hirtelen meglepetés, hogy megnyeri a franciaországi lottót ez a szegény hölgy, és mit csinál? Egyszerűen meghívja az egész falut egy lakomára.
És közben pedig mozgunk tulajdonképpen a két idős hölgynek a történetéről, látunk egy-egy vonalvezetést, de igazán minden akkorul forog, hogy látunk egy vallásos közösséget, ami valahogy fura. Valami nehézkedés van benne. Milyen ez ez a helyi közösségnek a vallásossága? Hogyan lehet ezt leírni? Én, ha megint egy szóval, vagy egy-két szóval kellene az érzésemet elmondani, akkor azt mondanám, hogy nyomasztóan puritán. Uh-huh. És hogyha hozhatok egy filmes hasonlatot, ami hát még megrázóbb erejű élmény volt ennél, ebben a tekintetben, hogy nyomasztó. Azzal együtt, hogy csodálatos volt az a film is, az a Nagy Csend, The Große Stille. Az nyomasztó neked, Péter. Hát akkor hogyan hívjuk meg arra az embereket következő alkalommal? Elmondom, hogy miért volt nyomasztó. Azért, mert közel 4 órás film, és hogy a neve mondja, hogy a Nagy Csend, a kartaúzi szerzetesrend életébe enged betekintést azokhoz a szerzetesekhez, akik nem beszélnek, nem szólhatnak, nem beszélhetnek egymással, és az ő életüket mutatja be. Na most ebben a filmben ennek a luteránus közösségnek a puritán életvitelét mutatja be, és nekem ez egy picit hasonló volt, hogy bár szép elvekről van szó, de mégis, hogy bár keresztényként tisztában az örök élettel, és várva a földi utáni életet, de fontos, hogy a földi életünket is, amit a Jóistentől kapunk ajándékba, szépé tegyük, és szépen megéljük. És néha ez a közösség, ami ennél a puritánságnál valamivel több, azt már furcsán kezeli. Aha. Mutassuk be egy picikét akkor, akik esetleg nem látták a filmet. Van ez a két idős hölgy, két testvér, a közösség vallási alapítójának a két lánya, ugye, Martina és Filippa. Hogyan élnek ők? Mert ők az alapfolyamatosság, a történet alapvonalát ők adják. Mi, ami érdekes vagy fura az ő életükben? Hogy élnek ők? Sehogy. Sehogy. Nem mondanak a saját életükről, én azt mondom, tehát ők nem önmaguknak, vagy nem azért, hogy boldogak legyenek, ahogy ők elképzelték fiatalként, hanem lemondással, megfelelve az apai elvárásnak. Aha. A közösség, talán azt is lehet mondani, a közösség elvárásának. És ez visszatérve, hogy milyen is ez a közösség, hát ez egy befelé forduló közösség. Ez nem egy nyitott közösség. Itt, aki jön kívülről, azt a személyt nem nagyon tudja befogadni ez a közösség. A két lány életében. Itt megvannak a belső szabályok, és én azt is mondanám, hogy ez nem előre megy ez a közösség, ez inkább visszafejlődik, ez inkább zsugorodik. Egyértelmű. Maradjunk egy picikét a két lánynál, és aztán a közösség. Mi a fura itt ebben? A lányok áldozatáról beszéltek. Mi a fura a két lány történetében? Mindenféle közeledést elutasítanak, ami két fiatal hölgy esetében érthető lenne, hogy két szép kisasszony, akik szemrevalók és megtetszenek a közösség férfi tagjainak, szeretnének közeledni, de ők ezt mereven elutasítják. És van egy pont a film elején, amikor látjuk, hogy velük szemben ez egy elvárás. Amikor az édesapjuk azt mondja egy
lánykérőnek, hogy hát a két lányom, ugye, tehát a lelkipásztor mondja, hogy a két lányom nekem a jobb és bal kezem. Hát volna szíved elvenni tőlem őket? Ugyanakkor nem tiltja meg ezt nekik, de ők mégis érzik, hogy ehhez tartani kell magukat. Aha. Tehát még mindig kikerültétek. Hogyan élnek ez a két lány? Hát nagyon önmegtartóztató módon élnek. Aha. Az egészen biztos. És az apjuk zsarnoki felügyelete alatt, és az apa elvárásainak hát teljes mértékben megpróbálnak megfelelni. Úgyhogy egy nagyon korlátozott életük van. Azt persze nem lehet mondani, hogy azon belül, a szabadság fokon belül, ami meglehetősen hát csekély, azon belül boldogan élnek-e, azért nem lehet mondani, hogy minden szempontból boldogtalanok lennének. Tehát, de mindenképpen egy külső szemlélő számára egy nagyon korlátozott életet élnek. Itt talán a írta a lemondást. Lehet azt mondani, hogy itt a két lány úgy él, mint az apácák, szolgálatnak szentelik magukat, csak közben látjuk a történetből, hogy ők nem hoztak egy szabad döntést, hanem ahogy mondott te is, János, meg más is, hogy egyszerűen az apai tekintély leparancsolta rőlük itt az őket valóban szerető udvarlókat. Tehát úgy lépnek bele egy lemondó életbe, hogy nem ők mondtak le róla, hanem lemondatták őket. És ebből szemben van egy törés, ami persze akkor majd az egész közösségbe is megjelenik. Tehát, hogy ők nem szabadon szentelték az életüket. Van egy elfogadták, édesapjuk miatt elfogadták, a hagyomány miatt elfogadták, a szolgálatot fontosnak tartják, de ez nem egy szabad döntés, és ha van is benne öröm, azért látjuk, hogy több az örömtelenség, a gyümölcstelenség. Jól értem? Nagyon nehéz szerintem rekonstruálni ennek a kezdetét. Az édesanyjukról nem sokat tudunk, szerintem semmit nem tudunk meg, tehát nem tudjuk, hogy miért alakult így ez a család, hogy van egy apa, aki egyébként a lelkivezetője ennek a nagyon pici közösségnek, abszolút tekintélye van, és hogy a lányokat már egészen kisgyerekkoruk óta így nevelte, ugye valószínűleg igen. Hát, hogy itt a szabad akaratnak milyen szerepe volt, ez erről tényleg hát meglehetősen sok kérdőjellel lehet csak beszélni, de a megszokás mindenképpen afelé teheli őket, hogy hát nekik ez az életük. Uh-huh. Ebben szerintem igazad van, hogy nem lázadoznak, nem lázadnak fel a sorsuk ellen, és hát hogy ez most mennyire már az ő akaratuk, mennyire internalizálják az apjuk elvárását, én azt hiszem, hogy igen. Tehát ők tulajdonképpen hát szívből engedelmeskednek. Ugyanakkor persze aztán a végén a lakoma, ami pont az apjuk születésének a 100. évfordulójára, amit a 100. évfordulójára rendeznek, hát az nagyon ironikus, mert ugye pont az a lakoma válik olyanná, amilyennek nem engedte a közösséget kibontakozni a lelki vezető. Oké, na akkor nézzük, hogy milyen ez a közösség. Tehát mi az, ahogy a fölépítette itt a közösséget alapító, nagy tekintélyű apa, akiről csak egy pár kocka lesz az egésznek az elején. Milyen ez a közösség? Ugyanaz, álló, megállt, nem fejlődik. Én ezt látom, nincsenek fiatalok, nincsenek családok, nincsenek unokák. Idősödő, fehérhajú, őszbe borult, vén közösségi tagokat látunk. Ugyanazokat a tagokat. Nincs megújulás, nincs élet. Nem voltak fiatalok a filmben? Az elején? Én nem láttam. Legalábbis úgy, hogy az nem maradt meg bennem, hogyha volt is egy-két fiatal ott, amikor a templomban volt az istentisztelet, ott is de, a padokban. Igen. Azért nem maradt meg benned, mert elletek üldözve, mert előtt is udvaroltak a lányoknak, és akkor gyorsan elüldözte őket az apa. Igen. Ott voltak fiatalok, fiatal férfiak, emlékszem, volt ott egy csoport, de tényleg ellettek üldözve. Tehát ez nem maradt meg bennünk, azt hiszem, mert ott nincs helye idegeneknek, kívülállóknak. Tehát ez, mint már mondtam az előbb, ez egy nagyon zárt közösség. Még ez a közösség? Mi hiányzik belőle?
sok szempontból a szabad akarat, meg az őszinteség. Illetve vannak pontok, amikor már az az idő, abban az időben járunk, amikor a lelki pásztor már meghalt, akkor kiderül, hogy belső torzsalkodások törnek ki itt az asztal körül. Azt lehet mondani, hogy ez persze nyilván őszinte, előtörnek a régi sérelmek, de nem sok. Ez így önmagában nem sokra vezet, ez a fajta szabadság, ami időnként megjelenhet már a halála után a lelkipásztor. Nekem az jutott eszembe a közösségre, hogy felszínes sekély, amit Tamás atya mondott, ezzel maximálisan egyet tudok érteni. A lányok bele születtek valamibe, és abban éltek. Ők soha nem kerestek többet, ők soha nem kérdőjeleztek meg semmit, ők soha nem bizonytalanodtak el. Tehát ugye jó indulat megvolt a közösségben, bár ez is egy érdekes dolog, tehát például, hogy az apát mi motiválta abban, hogy a lányai mellette maradjanak, és hogy ez mennyire volt Isten, tehát mennyire Isten akaratának tekintett azt, hogy a lányai ott maradjanak mellette. Érdekes volt, amikor elküldte az énekest. Átadta a levelet, és megvárta, amíg elhallgatott az énekhang, és akkor széles mosolya, hát gyakorlatilag ugrált örömében. Tehát azért lehet a filmből azt feltételezni, hogy itt egy felszínes olyan közösségről van szó, akiben megvan a jó akarat, de igazából nem nagyon tudnak elmélyülni, vagy növekedni a hitükben, vagy egyről a kettőre jutni, vagy fejlődni. Ez egy érdekes példa volt, amit mondtál, tehát a közösséget alapító lelkésznél egyszer látjuk az örömöt ebben a pontban, amit mondasz, amikor egy kár öröm, hogy na, sikerült a másik lányának is elüldöznie az udvarlóját. Igen. Lehet azt mondani, hogy ez egy öröm nélküli közösség? Igen. Ilyet nehéz szerintem mondani, bocsánat. Nehéz ilyet mondani, mert azért apró örömök vannak, tehát, de az a fajta öröm, ami egyébként megadhatna nekik, az valóban hiányzik. Tehát sokkal több öröm lehetne ebben a közösségben. Én nem fogalmaznék olyan sarkos, hogy nincsen öröm, vannak apró örömök, mosolyok vannak. Bizonyos, még azt is lehet mondani, hogy vannak legalábbis a néző számára humoros jelenetek, ahogy összenéznek emberek, a vizualitása nagyon szép a filmnek. De akkor talán érdemes arról is beszélni, hogyha szabad ezt bevezet. Tehát van az apa, aki egy zsarnok, és van egy vallási felfogás, ami túlzó és hibás. Tehát ez a kettő persze itt egybe is olvad, de mégis itt van egy nagyon erős személyiség, aki egy zsarnoki személyiség, és van egy vallási nézet, ami szintén hát nem enged szabadságot, és nagyon restriktív módon hát korlátozza az emberek életét. És egyetértek azzal, hogy valóban mindebből egyfajta felszínesség jelentkezik a közösség életében, de az egyének életében is. Hol jelenik meg világosan a közösség életében az öröm? A vacsora közben vagy után. Jó, az már tulajdonképpen egy kívülálló történet lesz, az a megoldás lesz majd. Lehet azt mondani, hogy ami az érdekes, hogy ez a közösség örömmel tud visszaemlékezni a régmúltra. Tehát vannak örömök, amikor ők fiatalok voltak, amikor ott hallották ugye akkor a mestert, amikor udvaroltak egymásnak. Tehát van egy öröm a múltban, és van egy másik irány, majd a mennyországba. Nagyon szépen tudnak énekelni zsoltárokat, hogy milyen lesz a mennyországi öröm és szeretet. Tehát valahogy a múltban és a jövőben megragad, de nagyon lecsökken az, hogy észre tudják venni a szépet és örömöt a jelenbe. Lehet ezt mondani? Nem tudom, hogy megint szabad, de nekem. Én úgy gondolom, hogy amikor énekelnek, az a jelenük egyébként, persze nyilván a jövőről,
de az, amikor énekelnek a templomba vagy az asztal körül, azt szerintem örömmel teszik egyébként. Aha. Tehát a jelenükben is azért van öröm. Tehát cizelláltabb a film, vagy hogy mondjam, tehát nehéz sarkosan fogalmazni szerintem. Én úgy gondolom, hogy azok az énekek, amikről te is szóltál, és teljesen egyetértek, azok örömmel töltik el őket. Hogy vannak az örömmel? Ugye újra és újra előjön, mert beszélünk itt, akkor ugye a lakoma körül zajlik minden. Amikor Babette Berendt ugye meg akarja hívni a közösséget egy vacsorára, akkor mi az első reakció a közösség és a lányok részéről? Mi a probléma ezzel? Miért akarják hárítani? Hát ez egy ilyen bűnös élvezet. A vacsorának az elfogyasztása, megízlelése, és hát nehogy azt mondjuk, ha finom, hogy finom. Ne mondjuk ki azt, hogy finom, hanem fogjuk vissza magunkat, és ne is mutassuk ki az érzésünket. Uh-huh. Ugye Szabolcs mondta, hogy egy puritán hangulat van, tehát a puritánnak az alap tapasztalata, amely egyszerűen lezárja az emberi tapasztalatot az érzéki öröm és élvezetnek minden formájával szembe. És tulajdonképpen itten ez jelenik itt így meg. Meg az egész környezet is ugye ezzel a nagyon ilyen kietlen észak-dániai tengerpart úgy csodálatosan adja a környezeti keretet ehhez a közösséghez. Szabolcs? Bocsánat, pontosan, tehát egyetértek, és ez egy... Tehát szimbolikusan mutatja ez a jelenet is, de amikor már az előbb kérdezted, akkor is úgy gondoltam, hogy csak amíg a keretek engedik, addig tudnak elmenni. Tehát egy szabálykövető közösség, és abból, amikor már valamilyen szabálynál, tehát a lányok azt mondják a boldogságra, hogy nem, azt mondják a szerelemre, hogy nem, azt mondják, tehát bármi, ami egy picit más, vagy picit eltér a szabályoktól és a megszokottól, arra azért következetesen nemet mondanak. Tehát persze apró örömök vannak, meg cizellált a film, de nem tudnak igazából kilépni a kötöttségek kereteiből. És ennek szép példája, ugye, hogy természetesen egy ilyen puritán közegben akkor az ördög incselkedik. Hogy jelenik meg az ördög incselkedése? Még a lakoma előtt? Amikor... Ördög. Bocsánat, amikor az asztalnál, amikor egyszer összejönnek, és meg kell szakadozni, hogy összevesznek különböző dolgokon, hogy... Igen, az előbb már ott akkor az, hogy a rossznak a valóság. De az ördög incselkedését másnak mondjuk, amikor egyszer bejön valami, egy ilyen látszat, vonzás, és úgy próbál valamit behozni ebbe a puritán környezetbe. Az énektanár, a francia ének, opera énekes. Amikor próbál közeledni a hölgyhöz, lopva, átölelni énekóra közben, és akkor ő azt mondja az apjának, hogy akkor ő meg akarja szakítani az énektanulást. Semmiféle indokot nem mond, csak azt mondja, hogy nem kíván tovább részt venni ebben. Aha. Tehát a két udvarló tulajdonképpen, ugye, mert ez egy teljesen egy olyan közeg, amely kizárja az ilyet, hogy a szerelmet önmagába kizárja, tehát ez csak az ördög incselkedése lehet, amikor megjelenik itt a párizsi ünnepelt tenorista, vagy amikor megjelenik itt akkor a királyi udvarból itt a fiatal huszártiszt, ez olyan, amit el kell utasítani. Aha. Valahogy erre éreztem azt, hogy nyomasztó a film. Kicsit, mint a középkor világlátása, hogy ez itt a földi árnyékvilág, de majd jön egy szép földi élet utáni örök élet, arra készülünk, és itt mindent el kell nyomni, és ez a szenvedések völgye. És ők egy ilyen beszabályozott közösségben élnek, szigorú szabályok szerint, nem kérdőjelezik meg, nem is próbálnak
válaszokat kapni. Azt mondják, hogy ez így van, ezt így kell csinálni, és elutasítanak mindent, ami egy kis örömöt hozhatna az életükbe. Még mindig egy picikért tolom hátra, hogy Babettről beszéljünk, de úgy fogom meg a kérdést, hogy mi hiányzik ebből a közösségből, ami megvan Babettba? Mit fog ő behozni? Mi hiányzik alapvetően ebből a puritán közösségből? Az élet, vagy? Az abszolút hiányzik. Nekem itt van az egész filmben egy külön véleményem, tehát majd nyilván, ha ezen a vonalon maradunk, akkor spirituálisan, hogy mi hiányzik, arra kíváncsi vagyok, de alapvetően Botonddal értek maximálisan egyet abban, hogy az élet. És sajnos, én tényleg másodszorra néztem meg, és amikor mondtam, hogy tehát én nem, nekem nem volt meg az optimizmus a végén, én a magányt mondtam helyette, de ez Babett nézőpontjából. És ha megkérdezett, hogy mi hiányzott a közösségben, minden. De félő, hogy majdnem minden közösségből ugyanaz hiányozna. Tehát Babettnek olyan valamije volt, ha már így kérdezed, ami nagyon kevés embernek van. Jó, nézzük akkor picikét még a hiány oldaláról, és aztán meglátjuk akkor, hogy hozza ez be így akkor Babett. Tehát mi hiányzik a közösségből? A közösségből hiányzott az előrenézés, az, hogy tudjunk változtatni, tudjunk fejlődni, előre haladni. Babett is úgy érkezett ide, hogy ő is valami változást keresett. Elveszített mindent, elveszítette a családját, a gyermekét, a férjét, kifosztották a vagyonából, amilyen volt, ugye a polgárháború időszaka volt. Ez, tehát ő is mindent elveszített. És ő is kereshetett valamit, hogy megújuljon, hogy élni tudjon, hogy tovább tudjon lépni. És neki volt ereje ezen tapasztalat után is feléleszteni egy közösséget. Az, hogy megújítsa azt a lendületével, az előrelátásával. És ilyen apró kis dolgokat vitt ő be, például megváltoztatta az étrendet, amikor kiment a halpiacra. Másfajta halat vett, vagy jobb friss halat vett, nem azt a régi, megszokott, olcsóbb halat vitte haza, hogy abban ételt. Tehát ő próbált újítani, próbált előre nézni, és azt hiszem ez nagyon hiányzott ebből a közösségből, a megújulás, az élni akarás ereje, az nem volt ott. Én szeretnék hozzászólni. Igen, mondja, Dezsi. Azt szeretném elmondani, hogy én egy nagyon nagy kontrasztot láttam ebbe a filmbe, az egyik a borzasztó nagy szegénység. Tehát ez a szegénység, ez, hogy nem változott semmi, hogy 14 év alatt ugyanazok a házak, ugyanazok a kis utcák, stb. És a másik, ami a másik oldalon, az a végtelen hála, ami a Babettnek a lelkéből jön. Na mostan azt szeretném elmondani, hogy ennek a puritanizmusnak én úgy érzem, hogy volt egy nagyon mély pontja, az a kilátástalanság és az a szegénység. Például, amikor ott főzik azt a sörkenyeret, akkor én majdnem elsírtam magamat azon a filmen, mert mi ezt átéltük Kárpátalján, ezt a nagy szegénységet. Úgyhogy ritkán állt hozzám olyan közel ez a film, egy film, mint ez, mert tudtam meglátni az okokat, hogy miért voltak ilyen lelketlenek ezek az emberek, ilyen unottak, ilyen nem tudták élvezni az életet, hát legelőször is azért, mert egy rettenetes szegénységbe éltek. És ezért a Babettnek a cselekedete az valóban magasan kiemelkedik ebbe a filmbe, hogy igen, ő a nagy hálával tudott egy ilyen nagy változást hozni a közösségbe, és hát nekem ez látszott.
ebbe a filmbe nagyon-nagyon értékesnek. Köszönöm szépen, Péter. Hogyha egy szóval kellene megfogni a kérdésed, hogy mi hiányzott ebből a közösségből, én azt mondanám, hogy a szeretet. És az emberséges. Uh-huh. Anna Mária? Ezt akartam mondani, hogy az, hogy ő, amit csinált, azt azért csinálta, hogy örömet szeretem a másik embernek, ami gyakorlatilag ugyanaz, amit most akartam. Mert senki nem csinált semmit azért, hogy a másiknak örömet okozzon. Te csinálta? A két lányat Charity csinált ott, aki rászorult, vitte nekik az étnek, de azt, hogy azért csinálok valami pluszt, hogy örüljen a másik, ez nem jelentkezett sehol se. De hát a szegényeknek, szegényeknek vitték. Csak kérdés, hogy a szeretet motiválta-e, vagy a közösségnek a szabályai. Igen. Az nem ugyanaz. Igen. Tehát amit Anna Mária mondta, de nagyon érdekes, hogy a charity és a szeretet az hogyan kapcsolódik egymáshoz. És hogy világos, hogy nem ugyanaz a kettő. Jó esetben ezek egymást tudják támogatni, de ez egyszerűen csak az, most volt itt ugye bérmálkozási felkészítő Botond, ott volt ugye, és akkor arról beszéltünk, hogy van különbség az, hogy most adok egy hotdogot ott a hajléktalannak az utcán, vagy hogyha adok neki, és közben leülök, és megkérdezem azt, hogy különben reggelit kapott-e, vagy pedig hozzak neki holnap. Tehát elkezdek beszélni. És itt lesz akkor egészen más a szeretet és a charity. Uh-huh. Bocsánat, hogy szólok. Én is egyébként Szabolcssal értek egyet. Tehát én nem... Persze látjuk az, hogy milyen új szemléletet hoz be Babett ezzel a lakomával. Még nem beszéltünk róla, de nyilván már jeleztünk. Tehát, hogy Babett jelenléte új szemléletet, új életformát hoz ebbe a kis közösségbe, de én se gondolom úgy, hogy egyébként a korán, én nem gondolom úgy, nem tudom, hogy Szabolcs ezzel egyetértesz-e, de nem gondolom úgy, hogy az az élet, ami volt, az teljesen értéktelen lett volna. Tehát az egy nagyon korlátozott élet volt, egy zsarnok hatalma alatt élt ez a két lány, meg tulajdonképpen az egész közösség is, de azért nem mondom azt, hogy ez nem volt élet. Tehát ez élet volt, és ez egy elfogadható élet volt. Nyilván nem egy jó élet, különösen mai perspektívából, hát ezt már szinte el se tudjuk képzelni, de azért ez mégiscsak egy élet volt, és voltak benne értékek, és szerintem a jó szándékot, hát nem tudom mi alapján, ne feltételezzük a két lány cselekedetében, hogy minden nap főznek a szegényeknek, és odaadják nekik. Tehát nem túloznám el azt a részét, hogy ez egy rossz élet volt, amiben ők éltek, illetve hát az egész közösség, amiben él, de azért nem volt annyira szörnyű. Tehát nem, én azt nem mondanám, hogy ez a földi pokol. Voltak itt derűs pillanatok is, és a szeretetet se vonnám meg tőlük. Ez világos, hogy nem a földi pokol, világos, hogy nem itt, hogy nem egy teljes negatív kép, hanem valami egyszer megállt, és ugye pont ez nem egy nem annyira didaktikus film, tehát lehet egyszer értelmezni, de én ott vinném tovább, ez nagyon érdekes volt az előző kör, tehát hogy a charity az miben más, mint a szeretet, és nagyon érdekes az, hogy egy új stílust hoz be. Gyakorlatilag mi volt eddig az egyik ördögi kör a közösségen belül, kevés a pénz, ugye számolgatják, hogy meddig tudunk még adni itt akkor a szegényeknek, tehát egyre vacakabb kaját adunk akkor a közösségnek, az idős tagjainak. És teljesen átfordítja Babett, azáltal, hogy ugye ezt keresjük, hogy miben más, másképpen kezd el adni, megosztani, egyszerűen azt veszik észre, hogy szimbolikusan ott a két idős hölgy, hogy többet adnak, és jobbat adnak, és mégis több a közösségnek a pénzbeli tartaléka. Ez nagyon érdekes, hogy a takarékosság az lezárta a közösséget. Tehát az egy, megint az a puritanizmus miatt, és nem engedte tovább lépni. A takarékosság megakadályozta azt, hogy valódi megajándékozottság jöhessen létre.
És itt, hogy itt a szegénységet mondod, egy nagyon vivid képe a szegénységnek, ahogy mondod az elsőben. De azt gondolom, hogy nem a szegénységből következik a puritanizmus. Gondoljunk csak a múltkori filmre, ami ott van, akkor még inkább kint a tajgán, a világ végén, a teljes fizikai szegénységbe, és ott a Anatoli tud boldog lenni. Tehát, hogy én valahogy úgy látom, csak aztán tudjunk itt Babethez térni, hogy hiányzik a szabadságnak a teljessége, fogalmazunk úgy. Nem teljesen jelenik meg a szabadság. Ha nővérek lemondanak valamiről, azért azt nem tudják teljesen elengedni. Visszajön azért a régi hadnagynak a képe. Mi lett volna, ha mégiscsak elmegyek vele feleségül. Nincs megbocsátás, ez egyértelmű. Tehát azért keresztény szempontból a megbocsátás, én azt gondolom, hogy a legtisztább, legvilágosabb, legáltalánosabb mércéje, hogy működik-e a kegyelem. És hogy ezek nem képesek megbocsátani. És valamilyen szinten ez egy vallásos közösség, de nem tud a kegyelem működni bennük. Ezek nem rosszak. Egy picikét én úgy vagyok akkor itt így, mint valahogy még a legelején akartam itt nem tudom kihez mondani, hogy egy picikét valami kis farizeusság van. És abban az értelemben, hogy olyan fajta vallásosság, ami nem segíti, hanem akadályozza, hogy a lélek működjön. És itt nem tud működni a lélek. Érzem úgy, Péter? Igen. Nagyon érdekes, hogy talán a reformáció kezdete, hogy a cél az volt, hogy a meglév, vagy a kiinduló gondolat, hogy a meglévőn javítani, megreformálni, például az anyagi dolgokat félretenni az egyházból, és az Isten felé törekedni, fölfelé, és ebben a közösségben azt látjuk, hogy megrekedtek, mert teljesen az anyagi világ, a matéria békjói alatt vannak. Tehát pénz, hogy akkor mivel tudunk gazdálkodni, és amikor megjelenik egy új személy a közösségben, akkor és felajánlja a szolgálatait, azt mondják, hogy sajnos nem tudunk befogadni téged, mert nincs pénzünk kifizetni. És azt mondja, hogy én nem kérek pénzt, én szolgálni szeretnék. És itt ezzel nem tudnak mit kezdeni abban a pillanatban. Nem értik. Számukra ez felfoghatatlan. Tehát mintha ez az ő gondolkodásukból, világnézetükből hiányozna, sajnos. Na, elérkezünk azért értem Babethez lassan, aki azért itt a központi szereplő. Tehát egy agyonhajszolt, szinte már meghaló félelemtől, szenvedéstől, éhségtől agyonhajszolt nő érkezik meg ott akkor egy hideg, esős éjszakán itt a két asszonynak a házába. Ez a történet, amikor itt Péter beszélt, hogy hát nem tudok vele mit csinálni, nem tudunk neked fizetni, ugye? Ott marad mégis náluk, és ugye ez egy hosszú, ez egy évtizedes történet, amiket élünk át itt. Elkezd velük élni, próbálja megérteni. Ez nagyon érdekes, ugye, hogy azt kell tudni Babetnek a hátteréről, hogy ő a kommun előtti Párizsnak a legünnepeltebb séfje, ugye? És akkor most ugye ez a sörlevessel, amit Erzsébet mondott, ütközik, ugye? Ez láthatóan, érezhetően ez a szenvedés, hogy a séf, akinek ezt a szemetet kell főznie. És hogy milyen alázattal tudja elfogadni. Nem igaz azt mondani, hogy ti hülyék vagytok, hát hogy ilyen szart esztek. Nem, hanem elkezdi csinálni. Megtanulja. Ez egy fantasztikus kép, hogyha arra figyeltek. Amikor a séf elkezdi alázattal ott megtanulni, hogy kell a két szemetet a harmadikba beleönteni. És sokkal jobb törlevest főz, mint a... Igen. Ezt egyébként utólag rekonstruáljuk, mert ezt nem tudjuk, amikor ő megérkezik. Igen. Ezt nem tudjuk, derül ki, hogy ő egy mester szakács. Igen. És valóban, de azért azt se felejtsük el, hogy ő tulajdonképpen egy menekült. Tehát őt befogadják. Igen. És első, ugye nagyon, hát tulajdonképpen becsületes a két lány, mert azt mondják neki, hogy az nem asszony, de hát a két hölgy nagyon becsületes, mert mondják, hogy nem tudnak neki fizetni, és ő azt mondja, hogy nem baj.
tehát ő nem vár el fizetséget a munkájáért, és hát tényleg hosszú éveken keresztül, 14 éven keresztül él velük együtt. Amikor ugye a lottó nyeremény hát váratlanul megérkezik. Tehát ő rögtön, tehát egyrészt őt vele is jól bánnak, amennyire jól lehet bánni valakivel, aki hát, ugye ott. És hát ő is mindent megtesz a maga részéről, hogy, hogy hát az ottani hát embereknek az igényeinek megfeleljen jó munkájában. De akkor szépen összeittak, amit tömbevetről. Még a legrényen hangzott a hála, ugye? Hogy ő tud hálás lenni azért, hogy befogadják. Itt van ez az alázat, ugye? Ahogy éli ezt az ő párizsi életéhez képest, ez nem tudom hány fokkal visszafogozva, és ott van, és nem csak elfogadja és megérti, hanem láthatóan megszereti. Megszereti a két idős hölgyet, megszereti a közösségnek a többi tagjait, és láthatóan őt is megszeretik. Tehát ez egy más lesz a reakció érdekes felé a közösségen belül. Tehát megszereti őket, ahogy vannak. És közben látszik az, hogy ott van benne a szabadság, hogy ami az ő értéke, azt ő megtartja. Tehát ahogy lépésről lépésre elkezdi behozni a szépnek, az ízletesnek, a jónak a tapasztalatát. Egy új realitásba vezeti el tulajdonképpen a közösséget. És valahogy itt azt gondolom, hogy ez egy nagyon szimbolikus, amikor elkezdik újra érezni az ízeket, még mindig a lakoma előtt, még a sörlevesnek először, még abba is tud különbséget tenni. Tehát elkezdik érezni, élvezni az ízeket, elkezdik érezni, élvezni a teremtett világot. Valahogy azt érzem be, hogy itt, amikor ottan megkóstolja itt az idős ágyon fekvő bácsi itt ezt az egyszerű kis leves még ott a szobácskájába, és egyszerűen ott kijön belőle egy csodálatos hálaadó ima. Emlékeztek arra. Tehát ha összehasonlítom, hogy az emberek ott akkor mondták a zsoltárokat, és minden dicsőítő zsoltár, de a legszebb zsoltár az először ott hangzik el, annak a beteg idős embernek a szájából. Ugye? Tehát valamit elkezd érezni, valahogy elérkeznek a jelenbe. Na és akkor itt van ez a lakoma. Tehát leírtuk ezt a szegénységet, és akkor ezzel szemben ott van, amit a milyen tízfogásos, na, mit tudunk erről, Botond, erről a lakomáról? Milyen ez? Hogy kell ezt elképzelni? Hát egy nagyon ilyen exotikus, nagyon előkelő, igen, az egy jó szó rá, vacsora, gyakorlatilag párizsi lakomának hívja a Babet, és van benne ilyen teknős leves, meg mindenféle ilyen, meg borok, meg pezsgő. Szóval ebbe az ilyen szegényes faluban egy nagyon, nagyon exotikus, luxus vacsora. Igen. Én mondhatok valamit gyorsan, mert János, amikor mondtad a szeretetet, én is úgy gondolom, hogy a közösségben bent van. És nem válaszoltuk meg azt a kérdést, hogy mi van Babetben meg, ami a közösségben nincs. És hát sajnos én úgy láttam a filmben, hogy tulajdonképpen ami a közösségben hiányzik, vagy milyen van Babetnek. Babetnek van élete, vannak elvei, van tehetsége, van kitartása, van benne alázat, és van benne kitartás. Jóság, szeretet. Igen, és az is nyilván, de nem, én nem ott látom a vízválasztót, hanem amiket most elmondtam, ott az a vízválasztó, nekem ez volt a sok, amikor most másodszorra néztem meg a filmet, hogy az a közösség úgy él, ahogy mi élünk. Ez egy puritán közösség, egy puritán környezetben, ahol ilyen szabályok vannak, de mi, a mi környezetünkben, a mi szabályaink, amiket követünk, azok ugyanúgy működnek, és mi közösségként vagy egyénként
ugyanúgy működünk a mi életünkben, ahogy ez a közösség, illetve a közösség tagjai működnek a filmben. Az ütköző pont, a találkozás, a teljes találkozási pont a két különböző világ között, az a lakoma lesz. Tehát, ahogy leírtad Botond, ez a párosi előkelő világnak a legdrágább, megfizethetetlen lakomája. De hát akkor lehet azt mondani, hogy 14 év alatt ez a nő ez megbolondult, mert hát most megkapta a lottót, és akkor egy éjszakai terra bolond közösségre rákölti, ahelyett, hogy hazautazna és elkezdne egy új életet. Megbolondult, Babett? Nem. Hanem? Igazán azt adta, amilyen ő volt, és ami benne volt eddig, de most már lehetősége is volt arra, hogy adjon. És odaadta mindenét. Az is nagyon érdekes, hogy itt szokták mondani, hogy az igazi szeretet az a cselekedetekben nyilvánul meg, és erre szerintem nagyon jó példa Babett, ő nem nagyon sokat beszél egyébként, ő nem filozófál, hanem ő cselekszik. És azt, amihez ő igazán ért, ami a szakácsművészet, és ugye művésznek is tartja magát minden joggal, hát azt ajánlja föl a közösség érdekében, aminek egyben nyilván megvilágosító ereje van, tehát megváltoztatja, bizonyos értelemben megváltja ezt a közösséget a babonáitól, a különböző korlátoktól, a félelmeiktől, attól, hogyha esetleg jól érzik magukat, akkor az rögtön egy bűnös magatartás. Tehát mintát egy felszabadító hatással van azzal a cselekedettel, hogy egy remek vacsorát főz, hát a több mint vacsora, ugye lakomáról van szó, ezzel áttranszformálja, egyfajta metamorfózison viszi keresztül ezt a közösséget. Felszabadító ereje van, az emberek kibékülnek egymással, megvallják valaki a szerelmét, vallja meg a másiknak kölcsönösen. Mert előre szaladsz, és itt minden nagyon fontos. Minden nagyon fontos. Tehát azért nagyon fontos volt számomra a legelső mondatod, hogy Babett eddig is önmagát adta, de most igazán tudja adni magát. Mert van. Ugye megvan, azzal a lottó lehetővé teszi, hogy azt, amit ő tud adni teljesen, úgymond a töredékét tudta adni. Tehát innentől indul a teljes odaadottságnak egy csodálatos képe ez. Tehetett volna mást? Szerintem igen. Mi lett volna az alternatíva számára? Az alternatíva az lett volna, amire egyből gondol a két nővér, hogy jaj, most elvesztjük itt Babettet, mert hát hazatér Párizsba, most már béke volt, egyből a békét kereste, ugye, most már béke van, most már meggyászolta itt az a kommun alatt megölt fiát és férjét, és hát vissza fog menni, és újraindul egyszerűen az ő élete messze Párizsban. De mi az ő élete? Mi volt az ő élete Párizsban? Most ezt azért kérdezem, nem provokálni szeretnék, utána olvastam, nem tudom, hogy a novellát olvastátok-e. Nagyon-nagyon szép, nagyon megtetszett. Babett egy művész. Pontosan. És ő világ életében főzött. A Café Anglais-ban, ahol 10 000, vagy 1000, nem tudom, nem emlékszem, 1000 frank egy vacsora. Tehát 12 fős. Ő az a nagy művész, akinek az az élete, hogy egy ilyen vacsorát tud csinálni, mert neki van ehhez tehetsége. A többieknek nincs. Ő el tudta készíteni ezt a vacsorát, el is készítette minden este. De nincs családja, nincs élete, sőt, nincsen meg az a környezet se, ahol ő egy ilyen vacsorát el tud készíteni. Tehát azóta Párizsban azt az arisztokráciát, akinek ő készítette a vacsoráit, azt kivégezték, elpusztították. De nem szeretném elvinni, mert kevés időnk van, erre visszatérhetünk később is. Teljesen egy jó novella, egy jó film, a szabadon hagy, hogy végig is akkor hogyan értelmezzük.
szerintem teljesen benne van az, hogy ő visszamegy, és újra ő lesz az ünnepelt séf. És de picikét azért ne legyünk ennyire naivak, hogyha megölnek egy uralkodó osztályt, akkor nem lesz két nap múlva egy új uralkodó osztály. Tehát természetesen a kommun másnapján már újra nyitva vannak a luxus ételmek. Tehát van, és megvették volna tőle azt. De egyértelműen a kérdés az, igen, hogy mi az ő élete, és hogy mi az, amit ő itt így megtalált. Az az érdekes, ha ő visszamenne Párizsba, ő minden nap tudna ilyet csinálni. Itt ő életében sose fog már. Itt fogja a rosszabb vagy a jobb borlevest csinálni. És hogy ő ezt választja. Ez az érdekes szerintem itt ebben. Ettől lesz igazán ajándékozás ez. És ebben azért az is közrejátszhat, és itt visszatérek arra az életre, amiről korábban beszéltünk hosszan, hogy azért mégiscsak van abban a puritanizmusban minden hibájával együtt egy olyan törekvés, ami viszont ráhatott. Azt nem tudjuk, hogy ő vallásos volt, vagy nem volt vallásos, vagy milyen ember volt korábban, de itt ez a közönség minden hibájával együtt azért hatással volt rá, és ugye megmutatja, hogy ők nem jól csinálták, amit csináltak, de a törekvésük, a szándékuk az a mélyen azért mégiscsak tiszta volt, és hát ezt mutatja meg, hogy lehet ezt is felszabadítani. Tehát hogy lehet tehát azt ez a kérdés, jobban. Ez a kérdés, hogy a helyi kis közösség volt hatással Babettra, vagy Babett volt hatással a közösségre? Szerintem ez nem vagy-vagy, hanem ez lehet is-is. Szerintem. Tehát nyilván mind a két fél, ha lehet így mondani. Te hol gondolsz, mire gondolsz, János, amikor a közösség hat Babett? Hát az, hogy ezek vallásos emberek, ezek valamiféle jó, szép életre törekszenek, közel próbálnak kerülni Istenhez, van egy ilyen szándékuk, az, hogy közben az életük az rendkívül sivár, és rengeteg mindentől megfosztják magukat, az egy másik dolog. Ez azért hat, tehát a törekvéseinek a mélyét megértheti Babett, és hát egy sokkal jobb és felszabadítóbb válasszal, de tulajdonképpen ugyanabba az irányba próbál ő is cselekedni. Tehát valami jót tesz, felszabadítót tesz. Erről már szóltunk korábban. Tehát én azt hiszem, hogy nem csak egy irányú, tehát nem arról szól, hogy megérkezik Babett, aki egy különleges tudás birtokában van, ő is tanul, és a saját tudását hozzáadja ahhoz a mondjuk, hogy Isten kereséshez, ami azért megvan ebben a közösségben. Én legalábbis ezt így látom. Én azt hiszem, hogy Babett függetleníteni tudta magát a közösség hatásától, mert bár végig nem mutatta, tehát ő alázattal végighallgatta azt, hogy kell sörlevest készíteni, vagy sörkenyeret készíteni. 14 évig főzte a sörkenyeret, és nem sikerült kiölni belőle azt, ami benne volt, és elkészíti 14 év után ugyanazt a lakomát, amit ő mindig tudott. Valaki, nagyon fontos, hogy valaki emlékszik arra, itt ez több kérdésre választott szerintem a filmben, valaki emlékszik arra, hogy mikor és hol és hogyan dönti el Babett, hogy marad, és megfőzi a vacsorát? Ennek van egy kérdés. Egy pillanat, ezzel kapcsolatban a Mária, vagy a Szabolcs kérdésével kapcsolatban? Nem, a végére. Jó, na azt még hagyjuk. Tehát Szabolcs, ez egy nagyon fontos kérdés, mert ez azt teszi föl, hogy szabadon dönte Babett. És szerintem ez egyértelmű, tehát az van egy nagyon szép vizuális kép, amikor Babett megkapja a hírt, beváltja a pénzt, megszámolja, berakja szépen, fölveszi a szép ruháját, és kimegy a tengerpartra. Igen, a szobájából indul. Igen. A szobájából indul, és ott van a képen a férjén, feltehetőleg a férjének a képe, egy gyertya, az ágy, egy puritán szoba. És ahogy mondod, kimegy a tengerpartra, és emlékszel, hogy mit néz, vagy mit lát, vagy...
Én úgy emlékszem, hogy a tengert, az a kérdés, hogy igen. Na akkor most induljon-e haza? A tengert látja, és egy magányos, tehát a tenger, sirály. Az óriási végtelen, és egy magányos sirály repül a tenger fölött. Mm. És amikor a sirály elrepül, megfordul, visszamegy, és bejelenti, hogy megfőzi a vacsorát nekik. És amikor a filmben megkérdezik, hogy elköltötte az összes pénzedet, hogy értünk, mert nyilván a spirituális háttere ott van a filmnek, illetve ő meghatja a közösséget, és szerintem változtat a közösségen, de megkérdezik tőle, hogy miért költötted ránk az 1000, és ő azt mondja, hogy nem csak miattatok, hanem magam miatt is csináltam. A novellában egyébként kategórikusan azt mondja, hogy maga miatt csináltam. De persze ezek csak szavak, tehát én is úgy gondolom, hogy ő ennek a közösségnek készíti el azt a vacsorát, és ez nem véletlen. Tehát Tamás, hogy veled is egyetértek azért. Tehát amikor azt kérdeztem, hogy lette volna választása, azért azt értettem, hogy ő neki megölték a családját, nincs családja, tehát ő neki ez lett az élete, és még egyszer meg tudja azt csinálni, amihez ért, amihez tehetség. Tehát ő egy művész, ő egy nagy művész, és még egyszer utoljára meg tudja mutatni, hogy ő mire képes. És ennek a és egyébként, bocsánat, csak hogy és egyébként ezt a bizonyos sör kenyeret is ő sokkal jobban készíti, mint például a nővérek. Ezt ugye akkor látjuk, amikor ő elutazik Párizsba beszerezni az ételeket, akkor az idős ember, az nincs megelégedve azzal, amit kap. Mával egy kicsit úgy kiejti a vanalából, hát ez nem ugyanaz, igen. Vacsora, ez egy egyszeri vacsora, ez egy utolsó vacsora parafrázis egyértelműen, ugye? Én azért hoztam itt egy húsvéti témához. A teljes megajándékozottságnak a képe, úgy, ahogy Jézusnál is, tehát nagyon érdekes, hogy a kereszténységben a fehér asztal mellett, a terített asztal mellett ünnepeljük a hitünknek a legmélyebb tapasztalatát, valami ilyen történik, ahol ez egyszerre egy étkezés és egy áldozat, magából ad valamit, és teljesen a másik számára odaadja. Nem beszéltünk, és akkor ez már ilyen szempontból egy teljesen mellékvágány, hogy egy lényegi dolog szükséges ahhoz, hogy valami történjen itt a vacsoránál, ugye? Mert ő megcsinálja ezt a csodálatos vacsorát, de a közösség tagjai elhatározzák, hogy ők na most ellenállnak az ördögi incselkedésnek, és ők egyszer nem fognak semmi jót mondani, ők nem fognak semmit ízlelni, ők úgy eszik, mintha a sörleves lenne, de betoppan ugye a régi udvarló, most már ugye akkor az idős admirális, aki véletlenül pont ekkor van itt, és egyszerűen ő lesz annak a kimondó embere, aki segít fölismerni, hogy mi történik ott, fölismerni a kenyér és bor színe alatt Jézust, úgymond. Tehát enélkül kérdéses, hogy mi lett volna, tehát kell a megajándékozó, kell egyszerűen a fölismerésnek a tapasztalata, és mindenképpen, na most érünk el oda akkor János, hogy mi változik meg? Mi változik meg ezekben az emberekben? Mi lesz a hatása a vacsorának? Kibékülnek. A legfontosabb az igen, hogy egyszer teljes világos kibékülés. Egy olyan váratlan élmény, ami mindenki, minden résztvevő számára ugyanazt az élményt és ugyanazt a jó érzést adta, és én szerintem ez segítette őket ahhoz, hogy meglássák, hogy teljesen fölösleges, hogy bántsák egymást, hanem jobb, ha szeretjük egymást. Tehát egy közösségi katarzis, a lényeges, hogy együtt tapasztalják meg. Közösség,
így lettek közösségek, valami összekötötte őket, ami mindjárt számára ugyanazt a élményt jelentette. Átjárja őket az öröm és a fele baráti szeretet. Itt tényleg egymás, mint társ, mint a közösség összetartó tagjai, akiket valami most már összeköt. És én értem, egy teljesen egy húsvéti tapasztalat, hogy nem ők változnak meg, nem lesznek az öreg emberekből fiatalok, a szívük változik meg. Az, hogy ők hogyan látják a világot, az változik meg. Ez az alapvető az, hogy keresztény tapasztalat, hogy a teljes valóságba inkarnálódik bele Isten, hogy csak ezt tudja, amit rábízunk, csak azt tudja megújítani, megtisztítani, átformálni. Már pedig itt egy világos, egy teljes átformálás történik, amit vagy elfogadunk, vagy nem fogadunk el, vagy elhiszünk, vagy azt mondjuk, hogy hát ez mese, de ez valóban olyan, mint egy csoda, ugye? A szónak a szoros értelmében. És a rendező így rájátszik még, a záróképben van egy, a csodának egy nagyon szép operatőri képe. Figyeltetek arra? A csillagok, csillagoség? De hát abban mi a csoda? Betlehemi csillag. Mitől van a csoda? Nincs vége a más világon. Nem? Mi a szimbolikus csoda? Összeölelkeznek körben, igen. Az maga már az átváltozás, de a csillagokkal kapcsolatban ott van valami. A csillagok a csodának a része, a megerősítő csodának a része. A két nő valahogy azt mondja egymásnak, hogy mint hogyha közelebb jöttek volna a csillagok, vagy hogy közelebb jönnek a csillagok, hogy valami ilyesmiről van szó. Aha, tehát már értelmezik. De hát akkor még nem néztetek eleget a filmet. Tehát a... Nekem az előkép van még. Nem az érdekel. Angyal, ott volt ez is, hogy Babett... Nem kezd el havazni, mintha a hó elkezdene hullani. Ha erre gondolsz, nem tudom, sok minden történik. Tehát egyszerre havazik, és egyszerre csillagos az ég. Igen. Ami nem történik. Ez hívjuk a csodának, ami nem a szokásos. És ez egy teljesen szimbolikus, de egy csodálatos zárás mindamellett, amit mondtatok, egyszerűen a emberi örömnek, kibékülésnek, megújulásnak, mindenek a képe, de valahogy, hogy a természet is akkor úgy rábólint erre. De nem ez a zárókép. Nem ez a vége a filmnek. Tehát itt még folytatódik a film. Oké, akkor térjünk oda vissza, mert ezt látod, hogy fontos neked. Mi az árukép? Nekem az. Mi az árukép? Többiek emlékeznek, hogy mondjam? Mondjad. Az árukép az, amikor beszélgetnek Babette, és Babette elmondja nekik, hogy neki nem maradt pénze, tehát elköltötte ezt, és nem maradt pénze. És hogy itt marad, és akkor azt mondják, hogy jaj, hát most elkötötted az összes pénzt ránk, és most megint szegény vagy. És azt mondja, hogy egy művész soha nem szegény. És ezt, miután ezt elmondja, ezért ezután az egyik nővér vigasztalja. Tehát azt mondja neki, hogy jaj, biztos, hogy meg lesz a jutalmad ezért, hogy ezt a vacsorát nekünk ajándékoztad, és hogy majd a mennyországban te fogod készíteni a vacsorát, és az angyaloknak, és az angyalokat fogod boldoggá tenni, mert annyira különleges vagy. Tehát vigasztalja és megöleli, és ami nagyon-nagyon érdekes, félelmetes kép, hogy a messzeségbe réved, és kicsordul a könnye a nővérnek, és utána mutatják Babettet is. És az ő arckifejezése, tehát nem tudom elmondani, nézzétek meg, és csak az a kérdés merül fel számomra, hogy ki támaszkodott kire ebben a helyzetben. Tehát ki volt a támpont, és ki a vigasztaló.
Nagyon, nagyon érdekes ez az utolsó jelenet, ezt többször is megnéztem. Hát nézzétek meg, de aztán persze többféleképpen lehet értelmezni. Emlékeztek erre? Igen. Emlékszem a párbeszédre, igen, tehát hogy majd az angyaloknak fogod készíteni a vacsorát, és igen, ez a párbeszéd, ez nagyon fontos, mert hogy ő nem veszített azzal, hogy ő elkészítette a lakomát, hanem ő ezzel nyert. Ha el is ment a pénz, ő tudott valamit adni önmagát, és igazándiból ez volt neki a fontos, a legfontosabb. És amikor ez megtörténik, amikor ezt megöleli a nővér Babettet, ami gyakorlatilag Babett átöleli a nővért, kialszik a gyertya, és vége a filmnek. Tehát ez a különbélem, tehát a művészet ereje is nagyon erősen jelen van a filmben. Uh-huh. Hogy mire képes, micsoda transzcendens ereje van az igazi művészetnek. Tehát gyakorlatilag ezzel váltotta meg Babett. Meg sok minden mással, mert azok, amiről Tamás, hogy az előbb beszélt, az mind ott volt a filmben, és jelen volt. És megváltotta a közösséget, boldoggá tudta tenni, és újra elért egy harmóniában. Egy csoda történt tulajdonképpen a lakom által. Nézzük meg ezt a záróképet, mert ugye mindig az egy kérdés, amikor valamilyen ilyen csodálatos, katartikus élmény születik, hogy na de mi van utána? Mi következik akkor? Jó, hát itt most jókedvűek voltak, és kibékültek, és akkor kint a csillagos ég alatt ott az idősek, akkor körbe táncolják a kutat, de mi lesz holnap? És a picikért tulajdonképpen itt így Babett és a nővéreknek a párbeszédével ebben. És ami az érdekes, hogy számomra az üzenet, hogy Babett a jelenben, a jelen tapasztalatainak a megélésében, örömteli megélésében szabadítja föl a közösségbe, indítja el a közösséget a fölszabadulás útján, de a nővér megint tulajdonképpen kitér ez elől, majd ottak az angyaloknak fogsz ottan főzni, és mennyire fognak örülni. Egy vigasz, de tulajdonképpen visszatér ugyanoda, ami a problémája ennek a közösségnek, hogy egyszerűen nem a jelenbe veszi észre Isten megajándékozó erejét, majd a mennyországban mi lesz. És én egy picit, én úgy foglaltam össze magamnak itt így a számomra a tanulságokat, hogy Babett arra tanítja itt a közösséget, hogy észrevenni Isten ajándékait. Észrevenni azt, hogyha valamit elveszítünk, vagy elveszettnek gondolunk, Isten sokkal nagyobb mértékben ajándékoz. Ez a nő megtapasztalta az elvesztést, az életének, a családjának az elvesztését, és Isten sokkal nagyobb ajándékot tud neki adni ezen keresztül. A szabadságról szól ez, tehát le tudjuk venni a maszkot, a szemellenzőt, és hogyha a valóságra tudunk ránézni, akkor akármennyire szegényes, akármennyire kietlen, akármennyire idősek, mégis megváltódnak. Tehát, hogy a valóságnak a befogadásához nagyon lényegesen hozzá kapcsolódik a keresztény megváltás. Ugyanúgy akkor a jelen, tehát, hogy elengedni a múltat. Az a különbség Babett és a közösség között, hogy Babett meggyászolta a megölt szeretteit, és ott van a jelenbe. Ezek az emberek viszont ott maradtak a félkész, meg nem élt, valamikori elképzelt örömeikbe, amit soha nem éltek meg. Tehát elengedni a múltat és belépni a jelenbe. És hogy valami olyan, ami egy folyamatról szól. Tehát ez nem egy lezárult dolog, én azt érzem, hanem el tud kezdeni. Filmmel kapcsolatban beszélgettem valakivel, és azt mondta, hogy ez olyan, mint amikor a leprások, az egyik leprás gyógyítás történet a Szentírásba, amikor Jézus elküldi őket, hogy menjetek el és mutassátok meg magatokat Jeruzsálembe a templomba, és akkor az a szép a rész, elmentek, és útközben meggyógyultak. Ez valahogy a gyógyulás az mindig egy folyamat. Mindig valami olyan, ami szerintem bele kell lépni,
ők azzal gyógyulnak a leprások, hogy elfogadják Jézusnak a szavát, és akkor valami elindul. És hogy itt is azt érezzük, hogy ez egy olyan átütő tapasztalat, hogy ez gyógyítja a közösséget, de ez függ attól, hogy másnap hogyan fognak fölkelni. Elment így a bőven az óránk, én akkor megköszönném itt így a figyelmeteket, és főképpen, hogy akik megnézik majd itt így később, itt így a beszélgetést, én kívánok akkor szép vasárnap estét, és folytassuk majd a beszélgetésünket.